Sziasztok! Gyuri vagyok, és a Lilahegyi kilátó mellől jelentkezem. Viszont most nem a kilátóról lesz szó, sem a hegyről, bár azok is meg fognak érni egy videót, hanem erről a szépségről. Esküszöm, a sárlat szép, de majd látni fogtok róla vágóképeket, amiken szép tiszta. Ma is szép tiszta volt, amikor indultam, csak egy jó felvétel kedvéért összesaraztam. Bocs. Szóval, CrossEsker 4.0. A pontos specifikációt azt, ha nem felejtem, akkor leírom a leírásban, vagy belinkelem. Inkább arról beszélnék, hogy milyen is ez a bringa. Már vagy 2600-700 km tapasztalatát fogom nektek tudni megosztani. Ebben volt aszfalt, ebben volt könnyű terep, nehéz terep, erőltetett menet, kényelmes menet, üresen, fun ride, volt csomagos túra. Szóval azt hiszem, hogy elég rendesen kimaxoltam a képességeit, meg a lehetőségeit a bringának. Mivel is kezdjem? Ez egy 2019-es gép, augusztus közepén vettem át tavaly, pont egy éve, de a vásárlást azért megelőzte egy próba. Tavaly tavasszal részt vettem az őrségi kerékpáros és terepfutó találkozón, és ott a bringa verseny után a kint lévő bringa boltnál ott el lehetett vinni egyet tesztre. Hát én meg éltem is az alkalommal, mert egy ideje nézegettem már egyébként az Auto Ronint, és ez egy nagyon hasonló gépnek tűnt akkor ahhoz. Acél, Tiagra szett, illetve hát elsősorban az acél báz volt az, ami nekem ugye döntő volt, én nagyon szeretem az acélt. És ott ráültem, ugye többségből vérzett az a bringa, nem volt rendesen beállítva se a váltó, se a fék, a kormány az nekem nagyon nem jött be, ugye ez a gravel kifelé döntött vagy hajlított kormány volt rajta, ami nekem túl széles egyszerűen. Túl széles volt a gumi nekem, ugye 42-es volt rajta egy VTB gumi, biztos nagyon jó, csak az nekem nagyon széles. Meg az áttétel tartománya se volt az igazi, mert CX hajtómű volt rajta, ugye 46-36-os fogkiosztással elől. Ennek ellenére, amikor ráültem, akkor azt éreztem, hogy otthon vagyok, megérkeztem. És ez pedig azért volt, mert nyugodt viselkedésű, ugyanakkor, ha akarom, akkor nagyon agilis bringa érzetét keltette, és az is egyébként. Pontosan arra megy, amerre szeretném, viszont nem túl izgága. Lehet is látni, hogy a tengelytáv azért nem túl hosszú, bár országútik között, meg CX-ek között nyilvánvalóan rövidebb is. Viszonylag meredek a fejcsőszöge, ezek mind arra irányulnak, hogy egy agilis, jól kezelhető, jól forduló gép legyen. Viszont közben egészen magas a fejcső, úgyhogy kényelmes is. Szóval egy egész jó kompromisszumot találtak el geometriában a kényelmes és a agilis sportos viselkedés között. Ez egy olyan középút, ami nekem nagyon fekszik. Hiszen megyek néha hosszúakat, bár ezzel még igazán sok hosszút egy nap alatt nem mentem, meg tökéletesen alkalmas az ilyen fun ride-okra, amikor így megy az ember és csak csapatja és nem érdekli semmi más. Ja, és ami még érdekes, ez a hajlítás a támvillában. Ez is egy kicsit elősegíti azt, hogy mozogjon a hátulja. Nem tudom, hogy ez valójában mennyit ér, hiszen úgyis igazából összehasonlítási alapom nincsen. Nagyon keveset mentem egy Deep Space-szel, de annak ugyanilyen görbe a támvillája, úgyhogy nem tudom megmondani. De nagyon kényelmes, az biztos. A nyereg, a kormány, a testhelyzet, minden annyira klappol nekem. Ugye én 178 cm magas vagyok, és ehhez egy L-es bázméret dukál elvileg, meg gyakorlatilag is. Ugye ez 55-ös felsőcső és 53-as nyeregcső hosszot jelent ennél a bringánál. Amit én változtattam rajta, az ugye a kormány. Ez egy sima, klasszik hajlítású országúti kormány. Nekem ez vált be.
és nincs is vele bajom terepen sem. A következő, amit cseréltettem rajta, az a hajtómű. Típusra ugyanaz, FSA Omega, viszont a 175-ös kar helyett egy 170-es karhosszúságot tettem fel, illetve kompakt áttételt, tehát 50-34-est. Azért, mert egy 170-es hajtókarhoz vagyok szokva, nem igazán jó a bal térdem, és ezen nem mertem variálni. A kompakt meg azért kellett, mert aszfalton szeretek gyorsan menni, lejtőn, és oda meg kell a legalább 50-es tányér. A másik véglet pedig a 34-es, ugye így 34-34 a legrövidebb áttétel, ez üresen gyakorlatilag mindenhová elég, vagy majdnem mindenhová. Viszont ez lesz a fejlesztési irány az egyik, mert csomaggal nagyon-nagyon kevés, főleg terepen. Kerekek. Ezek 29-es Monti kerekek, agyonüthetetlenek, elvileg. Gyakorlatilag azért tettem már bele 8-as, egyébként meg vagyok velük elégedve, egyetlen bajom velük, hogy nehezek. 630 g azt hiszem ez a felni, ami szerintem nagyon sok. Együtt tudok vele élni, nem arról van szó, hogy nem. Nekem egy kicsit könnyebb, meg keskenyebb felni kellene, mert nagyon széthúzza a gumit. A 33-as gumival használom, mint az X-Road van rajta egyébként, ez egy CX gumi. Abszolút meg vagyok vele elégedve. Terepen, hogyha nincsen elkopva úgy, mint most, akkor egészen kiváló a tapadása. Egyszer sem éreztem azt, amíg nem volt kopott, hogy bizonytalan lenne, vagy bármi probléma lenne vele terepen vagy aszfalton. Stabil, nagy tempónál is. Aki ilyesmi felhasználásra tervez gumit venni, annak nagyon ajánlom. Fék. Ugye ez egy mechanikus tárcsafék van, BB5 Road. Nagyon sokan szídják a mechanikus tárcsákat, hogy nem elég a fékerő, meg mit tudom én, meg így szar, amúgy szar. Ennél azért árnyaltabb a helyzet. Alapvetően fékerővel olyan szempontból, hogy meg lehet vele állni nagy tempóról is, bárhol, bármikor, ilyen szempontból nincsen probléma. Olyan szempontból már van, hogy azért kell hozzá erő. Tehát fékkarfogásból nem lehet akkorát fékezni vele, hogy mondjuk megcsúsztassam a hátulját. Át kell jönnöm egy másik helyre, mert akkora a forgalom ott fönt, hogy gyakorlatilag lehetetlenné vált a videózás, lejöttem a Csatári völgybe. Szóval, ott tartottam, hogy fék, hosszú lejtőzés, lassú lejtőzés. Nem ég meg egyébként se a tárcsa, se a betét, ami egy nagy piros pont neki. Viszont iszonyatos tempóval kopik. A Tiagra fékváltókar, illetve a váltók, azokról gyakorlatilag nincs mit mondani. Teszik dolgokat magától értetődően, akkor is, ha nyakig sáros az egész. Nyilván valamit nem szeret. Nem szereti a terhelés alatti váltást. Nem szereti a nagyon keresztbe váltást. Ja, ez ilyen az FSA-tól ez a fajta rögzítési rendszer. Ugye elvileg a balhajtókar úgy jönne le, hogy ahogy tekerem ki a rögzítő csavarját, úgy egy ilyen gyűrűvel lehúzza szépen. Na már most, mivel kúpos a rögzítése, amit nem értek, hogy mi a francnak, Shimano meg tudja oldani kúp nélkül, akkor nem tudom, az FSA miért nem, na mindegy. Ez rá van szorulva, és előbb törik el ez a kis gyűrű, mint hogy lehúzná. Úgyhogy majd kell hozzá egyrészt úgy gyűrűt vennem, másrészt lehúzó szerszámot. Király FSA. Elmondtam egy csomó negatív dolgot a bringáról, és lehet, hogy úgy tűnik, hogy így leszarozom, pedig nem. Nagyon nem. Nagyon-nagyon szeretem ezt a bringát. 2600-700 km van benne, az 2600 nagyon boldog kilométer. Nagyon-nagyon megszerettem ez alatt az egy év alatt. Életem egyik legjobb döntése volt ez a bringa. De komolyan. Nyilván az együttélés során előjönnek bizonyos dolgok. Lehet fejleszteni ezt is. Ha nem jutok oda, hogy fejlesztem, az se gond, mert tökéletesen el vagyok vele így, ahogy most van. Aki ilyen felhasználásra keres, annak merem ajánlani. Köszönöm, hogy végignézted a videómat. Ha tetszett, lájkold, iratkozz fel. Strava linket a leírásban találtok. Sziasztok!